Kedves nézőink, az 1977-es év több mindenről volt nevezetes, de a mi témakörünkben, a könnyűzenében két komoly dologról ismerjük ezt az évet, a Ki mit tudról, a legutóbbi Ki mit tudról, és a Metronom Fesztiválról. Bemutatom beszélgető partneremet, László Attilát, a Kaszakő Együttes vezetőjét. Hát kezdjük akkor sorrendben. Ki mit tud? Milyen eredményt értetek el a Ki mit tudon? Ki mit tudom, második helyezést értünk el. Milyen kategóriában? Jazz kategóriában. Metronom Fesztivál. Ott is elindultunk, hátul végeztünk. Persze ez nektek műfajidegen volt, gondolom, mivel nem jazz fesztivál volt, hanem táncdal fesztivál. Igen, tulajdonképpen azt hiszem ez egy félrelépés volt a részünkről. A zenekar nem sokkal azelőtt alakult, hogy volt ez a bizonyos meghallgatás. Ez még előző évben történt a Metronom Fesztiválra, ott kaptunk meghívást a fesztiválra, és később kezdődött tulajdonképpen a Ki mit tud, ahol jazz kategóriában indultunk. Ez előbb fejeződött be, és érdekes módon a Metronom később zajlott le. Azóta a jazz játsszuk. Tehát ott érzitek magatokat igazán Igen. otthon. Mi volt az utóbbi 3 évben? Mi történt veletek az elmúlt periódusban, napjainkig? Hát annak idején az első Kaszakő Együttes elég sok tagból állt, köztük fafúvósok voltak. A Ki mit tud után nem sokkal ez a zenekar ebben a felállításban feloszlott, hiszen különböző katonai behívók érkeztek a zenekarhoz. Aztán az imént hallott Pleszkán Frigyessel játszottunk körülbelül 1 évig, majd az együttes másik tagjával, Horváth Kornéllal 2 évig a Tomsics Együttesben játszottunk, és körülbelül 3-4 éve van ez a felállás, amellyel most játszunk. Milyen jellegű zenét csináltok? Hát A jazzen belül természetesen. a rock és a swing között valahol, nem tudom pontosan meghatározni. Hát ezt majd kedves nézőink úgyis hallani fogják, és végezetül légy szíves, mutasd be az együttes tagjait. A zenekarban Horváth Péter zongorázik, Horváth Kornél kongázik és fuvolázik, Latman Béla basszusgitározik, Szende Gábor dobol, Lakatos Antal szaxofonozik, és én gitározom. Mit fogunk hallani? Hegymászó című saját szerzeményt. Köszönöm.
Stúdiónk vendégeként köszöntöm Máté